Krisztusnak a fejformáját, amit a püspök adott az Imrének, amit annyira öltött. Elment pár pillanat múlva, hozta, és nekem adta. Azóta nálam van. Közben püspök úrral is szentesítettük a dolgot, hogy szabad átjuálni egy ilyen fontos dolgot, és azt mondta, hogy ennyire. Hogy milyen az isteni gondviselés? Erről csak azon kevesek tudnak, akik tényleg nagyon-nagyon odafigyelnek mindent. Mindent precízen elkészítettem. Jött a busz, indulás volt. Leérek a kapuba, és a teremtő jelenti, hogy a legfontosabbat ott volt elejtettem. Azért, mert az egy olyan helyen van állandóan, ahol a nemzetközi közé ezt a biztos helyet. Kapuból visszamentem, és itt van. Tehát, és hát ennek a folytatás aztán az lett, hogy ahogy tehettem, a háromnak a előcsarnokába egy Golgota van. Hát ez egy nagyon fontos ember. Köszönöm szépen, akkor nézzük meg a másik filmet.
ügybe, meg személyes beszéltünk. Bocsánat, azt hittem, nem lép ki.
nemzeti érzés. Nemzeti érzés az utóbbi évtizedekben azonosították egy nagyon-nagyon gondolatlan fasizmussal. Pedig a nemzeti érzés, a patriotizmus senki ellen. Az a nép, amelyik nem őrzi magát. És nem a civil kérdezés alapján őrzi a hagyományait, az kicsit beletörődött a globalizációban. Mi itt emlékeinket szeretnénk hosszú-hosszú évtizedekig őrizni. Akik pedig ellene vannak, azok egy, úgy tudnám mondani, egy időkori részei, akiről csak annyi fog fönnmaradni pár év múlva, hogy ők voltak, akik elakadták őket. Semmi jelentősége nincs. Ez a fal 10 év múlva meghívó őket elég miatt, az több ezer. Ilyen nem. A hatóságnak kötelessége lett volna, mert ez jogot sír. Ez, amit most jelenleg mögöttük csinálják, ez a rongálás, bűncselekmények, hát ez egy külön hatóság eljárás, de azok a nemzetközi fórumok, amelyekhez ezután fordulunk, ezt Lukács Imre barátom, emlékének, az gondolatának az emlékének is megőrzünk, de azok teljes biztonsággal jogszerű döntést fognak. Az csak nekem fájdalmas, mint jogásznak, hogy akik ma Magyarországon jogsérelmet szenvednek, azok több mint 90%-ban a magyar államot ítéltetik el, Strasbourgban, ahol már ez megmutatja a magyar közigazgatás és a magyar jogalkotásnak a jelenlétét. A hivatalos álláspont, hogy kisajátítják és átterekítik az állami parkba, de ha valaki nekem közakaratot sértően kisajátítástól beszél, az a jogállamisággal nincs tisztában. Tehát minden határozatot a paragrafusok szerint meg lehet úgy indokolni, mint ennek közérdeke lenne. De mondja meg nekem valaki, ennek a falnak 200 méterre alatt miért park, teljes csúcsága és miért nincs egy magánfolyam. Ez egyébként képviselt különnek. Körös Imre, közé-Robert, igen, adóvérság egyik van. Ami neked egyébként annyira szabad, hogy nem tudom, hogy fordulókkal is követ az ember, és megkérdeztem, hogy én is nálam. De helyetben egyébként közé és adó. Tehát ez valahol ez egy ökonomikus és jobb és valóban összefogással. Sem a magyar,
milyen további lépéseket minden barátokat először is meglátogatnak a korlátra, és sok súlyos betegségét kívül előttek, hogy szolidaritásunk az ővé is. Ezek nálunk bíróságot gondolunk, bepereljük azt a hatóságot, nemzetközi bíróságot, amely ezt a barbár cselekedet megmondom őszintén, az eddigi ismereteink szerint a neves nemzetközi jogászattal tárgyalva jó esélyt látunk, hogy súlyos büntetéssel fogad a közigazgatási szervezet szentelvészét. A mondás után mi lesz a farsos? Megmondom őszintén, először lesz egy följelentés, amely a mondás. Thank you.
szeretettel, szeretettel köszönöm mindazoknak, aki ebben az orosz időben kétetőt, szeptember 30, szeptember 30-án kijött orvos a szervek a megfogása alához. Szeged Városvédelmi Polgárok, a szegedi hagyományőrző és a Városvédelmi Egyesület elnöke. 2005. szeptember 10-től a 56-os évben fogja. Nagyon fájó, hogy helytelen fájó azért, mert olyan katalizmussal találkozunk szemben, ami Magyarországon még nem csinált senki. Legutóbb, valamikor nagyon-nagyon régen, Szegeden, Komorcsi féle intézkedéssel a Kálvárián letolták a csodálatos Kálvárt. 2004. augusztus 1-én Márin Sándor és a Kálvár megyekontrollja letolták Márin Sándor szülővárt. Tiltakozom azért is, mert ebbe az intézkedésbe rendőrséget bevonták. A rendőrséget, akinek örködni kell a bontás végző személyek felett. Forradalom, mert Budapesten a zsidó temetőbe elkerületett barbárhangzás után 500 rendőr kutat, hogy kikötték el a forradalmást. Itt a kegyhelyé vált megvallás alánál pedig ők örködnek a bontás felé. Sajnáljuk. Kezembe került a Kiskunsági Nemzeti Park Igazgatóság fejlesztési terve 2003 és 2008 között. Ez 6,3 milliárdra hasonlott azt az összeget, amely különböző térségekben elvégzett munkára vonatkoztak. 114 sorszám mutatja meg, hogy mit kell elvégezni a Kiskunsági Nemzeti Park. A negyedik oldalon a 114. pont alatt és az utolsó pont alatt utasítás megmaradása áthelyezése a Magyar Világparkjába. Most egy kicsit logikusan gondolkozom, akkor azt nem értem, hogy ha ez annyira sürgős ennek a megmaradás falának a elpusztítása, akkor a sorrendiségben miért nem az első 10 között szerepel, és miért nem lehet körbeásni a falat, ha már minden áron akarják vinni a Magyarok Világparkját, akkor trélerre fel lehetne venni, és nem kellene ezt a borzató rongálást elvégezni. Mi van a kezembe egy a megmaradásról építési engedélynek a további kedélyét
olyan csodálatos feldokumentáció, ami művészemberek végeztek, készítettek, bár nem egy kis tona az építésze, hanem neves személyiség. És hát, hogy mondjam el, Gyulai Eszter Petés püspök, hálató is vagyok. Uram, csodálatos, amikor profétákat küldesz a világra, hogy az igazi jelet bemutassák és előre feltárják őt. Amikor a proféta vállára leszel az igát, az árproféta megfogja és szét akarja törni, akkor az igazi proféta vasigát lesz a nyakába, hogy megmutassa, milyen sors vár a népben. Az egyik proféta azt mondja, Uram, én gyermek vagyok, nem tudok még szólni. Akkor az Úr azt mondja, menj és mondd, amit én üzenem. Másik azt mondja, Uram, én földműves vagyok, nem szóltam még az embereknek. Az Úr azt mondja, menj és tedd, amit én üzenem. Isten, ahogy szívélek ez a pályon, ahol annyiszor elkocsináztam, és kitikkat füvet, parlagon maradt földet láttam, a fulás elejé, most életet látom. Profétát küldtél, aki a magyar népen járt, maga tervében, és lerakta a megvallás során a dolgait, és körülre, tégrára, tégrára építi azt. Példát mutatva ezzel a népnek, hogy jót akarva, lépésről lépésre előre lehet haladni, bármilyen ellenszél fúj, bármilyen ellenzék van, jó szándékú emberek segítenek. Jó szándékú ember az Isten teremtette, sátán viszél rosszulta az emberek egy részét. Istenem, köszönöm, hogy ebből kitikkat mezőből élet sorjuk. Profétai üzenet, hogy életlenek ebben az országban, építsük a jövőt, de ne csak a saját jövőt, hanem az egész nép jövőt. Hát meg Uram, a sokszámú kis profétákat, hogy példájukon felfogva a többiek is országépítők legyenek, a Szent István alapokra építve magasra emeljék ezt az országot. Segíts, hogy az árproféták ne tönthessék meg az igazgyak munkáját, hogy nem posztolás, hanem az épülés helyen az országban. A ment és a kultúra szeretet, Isten és ember szeretet. Amen. Ezek után megkérném dr. Örösségre barátomat, hogy ő is szóljon. De mielőtt még szólna, nagyon-nagyon megkérném a kivezényelt építőmestereket, a címük építőiparról szól. Tehát én azt javallom nekik, hogy építsenek és ne romboljanak. Talán rábírjuk őket, hogy adjanak fel ebben a munkából. Köszönöm szépen! A bontás szimbolikusan elkezdődött Gyulai Endre megyés püspök barátommal 10 évvel, több mint 10 évvel ezelőtt itt álltunk. Akkor az alapkövet állotta meg, majd 5 év múlva profétának nevezte azt, aki építkezik. Az elsőnek kijelölt bontott alakat megnézve,
de az jutott eszembe, hogy milyen csodálatosak vagyunk mi magyarok, hogy milyen békések megy a Román Pál, Csói Sándorral, Antal József Németh Lászlóval, Bibó István, Néha Mirka, és sorolhatnám azokat a csodálatos, a magyar kultúrát meghatározó írókat és alkotókat, akiknek kedvéért a késmés kalapács próbálja megszüntetni. De higgyék el, ez valóban egy időbuborék. Azokra az emberekre, akik ezt a határozatot vagy ezt a döntést hozzák, 10 év múlva senki nem fog emlékezni. Őrólok legfeljebb azt mondják, hogy voltak, akik le akarták ezt mondani. Voltak, akik sanda szándékkal nekiestek a magyar megmaradás szimbólumát. Mert ez a kezdeményezés senki ellen nem irány. Ma sem irány. Én azt Isten szerető békés emberként azt mondom, nem kell haragudni azokra a hatósági emberekre, akik ezt végrehajtják, mert ilyenkor élünk mi most. De az a cselekedet, amikor az első önkormányzati táblát kivette, az őt is meg fogja határozni. A sorsát szégyenét el fog menni. Hogy végezte jutás? Meddig élvezte a 30. Nem is tartják. Higgyék el, nem sokára jön annak az ideje, amikor sok proféta lesz, amikor Gyulai Endre megyés püspök úr sok helyen avathat megmaradás alá, mert a hatóságok ellenállása az kifejezetten a megmaradásunkat erősíti. Tibor Darócon Szent Donátszókot avattunk. Megépült Magyarország, újraépítették, közadakozásból, civil adakozásból, a Trianon emlékművet, Közép-Európa legnagyobb magyarság emlékművét. A hatóságok ellené. Itt pedig nem látott vagyok, de 10 év múlva sok-sok ezer tábla fogja kitenni a magyarok megmaradását, és hitem szerint mindannyian, több ezer ember fog ide zarándokolni minden augusztus 20-án, a minden magyarok napján. Isten áldja meg szeretett hazánkat, és bocsássa meg azoknak az embereknek, amik elkövettek hazájukkal szemben és a megmaradással szemben. Értjük is imád. Betítő teológus csodálatos imájával remélem mindannyian egy kicsit magunkba is fordul. Kegyelmes Uram, mennyei Atyám! Arról a helyről küldünk imánkat hozzád, ahol a magyarok először fogtak össze egy új hazaépítésére. Szenteld meg ezt a helyet, ahol emlékeinkben őrizzük ezt az eseményt, de kérjük, szenteld meg kezdeményezést is, amelyet a megmaradás halált kísér. Itt őrizzük azok emlékét, akik a hazánkért valamit is tettek, Jézus megmaradásáért, elkölcsi tisztaságának megőrzéséért vállalt. Áld meg ezt a helyet hordozóit. A vízteres házas napokban apácáik százalék találták meg, számos papot, szerzetes magánemet gyötörtek meg a nevedért, az egyházadért. Megemlékezünk ezen a napon Mincerti Tiborsról is, aki kemény helytállásával az életének és börtönben eltöltött híveinek megaláztatásával és felmutatásával az igazság és a kitartás tartja lesz minden magyarnak, keresztényeknek, keresztényeknek, elcsöltös másképp gondolkodóknak is. Engedd meg, hogy neve sokáig bennmaradjon, életének példája pedig jó talajra tudjon és követőkre találjon. Ezen órákban fordulunk hozzá hálással és könyörögve, bárhol a fordíros püspökért, aki
Köszönöm meg Krisztus Úrnak. Ez egy csodálatos hibát.
így 13 év után emlékezni, és a falak még állnak, rengeteg turista körbejárja, nem tudom mit kezdeni, ha mindenki keresztje ott áll, de keresztje tudják azt, hogy szűk családi körben az egyik unokája, a hamait ott hordta körbe a kereszt körül, és hát számomra, amikor elmegyek Ókusztaszerre kereszt előtt, erre van mindig eszembe, és remélem, hogy egyszer valahogy realizálódott ez a dolog. Azt kérem, tisztelt püspök az István, hogy van még egy pár percünk erről is, meg arról, hogy hogyan ismerkedtetek meg, hogyan jött létre egyáltalán 96-ban ez a csodálatos dolog, amikor hát vezetésed alatt volt a város, akkor egészen másképp látták ennek a falnak a realitását, a felépítését, aztán néhány év múlva pedig más vezetés, másképp látta, és ahogy elmondtuk, a falak állnak, a másik négy fal is ott lenne, senkit nem zavarnak. És hát a legborzasztóbb az, hogy több milliárd forint lett volna arra, hogy akárták volna, áthelyezhették volna. Titokba lebontották. Nyomoztam, és 5 kilométerre arrébb a Pusztaszeri úton megtaláltam a bontásból eredő vakolat, beton darabokat kocsiszámra, de egyetlen egy téglát nem találtunk, pedig hát több ezer tégla volt elépítve, de hát valakinek abból hála épített, rendőrségi feljelentés lett a Félegyházán, tettesek mindenhol. Nem, hogy a tetteseket nem találták, mellé beszéltek még abban is, hogy a törvenéket hova vitték. Hát, ezek után a nevesi fáradtságra, vagy egyáltalán társadalom, én azt se bánom, ha így ülve maradnak, nem kell oda, de nem. Az a kérdésem első nekifutásból, hogy ennyi év után, eltelt 13 év, ha megbocsájtás, elmúlt a címre, megbocsájtás. Erre ilyen dolgokat felejteni. Kérem Alásra, nem kell felejteni. Amikor egy pápát megválasztanak, akkor régen most már másképp megy. Nagy szolva vagy széva rakások van, és a szertartás előtt meggyújtja, és elmondja a pápának szív, randi, így tűnik el a világ kicsőksége. Itt egy nagy tervezés volt, nekem valljam, hogy a legelső alkalommal nekem nem tetszett, nem értettem, hogy mit akar. Amikor már a tizedik fal vagy hanyadik épült föl, akkor azt mondtam, hogy ebben van valami, ami összetartás, valami
hogy ebben nem csak emberek akartak tűnni, és azok a összegyűvetelek, amik voltak időként, elmondva a beszédek, egyébként, az egy egész csodálatos új világnak a bemutatása volt. Hogy mi volt az a indítóka, vagy egyébként nem tudom, én nagyon sajnáltam, hogy nem maradott meg. Amikor már keresztet megálltottam, hogy nem hivatkoztak rá, hogy ez megálltott keresztet, hogy ne váltsák, stb. Egy ideig megvan, megvolt. Úgy gondolom, hogy a Jimmy-nek valami szándéka volt, valami magyarságért tenni, és valamit mutatni arra, hogy mindenféle, ami volt, akár az ő életében, akár ennyi másnak az életében, valahol a magyarságot előrébb kell jutni, emberi gyengeségek ellenére is. Én, amikor öteg volt, meglátogattam, gondolkoztam, hogy tudtam, hogy nem katolikus, tudtam, hogy nem rettetlen vallásos. Gondoltam, hogy ilyen betegségben valami biztos részben segíthet, részben pedig elgondolkodtak, teljes elértékben neki ezt a bajándékot. Úgy mondta a rokonság, hogy haláláig ezt szorogatta, és a kezében volt mindig. Tehát valami belátás, valami jelentődött Isten felé. Biztos, hogy nem Isten tagadó volt előtte sem, de én nagyon becsültem, és nagyon szerettem. Azért is mentem már a beteg ágyához, és azért is valami olyan ajándékot akartam vinni, ami talán elgondolkoztatja. Elment odától, Isten tudja, hogy ítélte meg életét, kezdeményezéseit. Engem biztos, hogy őkkel a falakkal is jó szándéka volt, hogy aztán el, kinek nem tetszett, mi nem tetszett. Ugye arról szó, hogy ott van a vagyemlék, másik oldalán elnyomja, meg nem sok minden volt, de vége van. Akinek emlékei vannak róla, az emlékezik, akinek a pusztulásra van emléke, nem tudtam kilenni, nem láttam, de el tudom képzelni. Tehát úgy gondolom, hogy ez egy pont a magyarság történetében, kinek világos, kinek sötét, így jó, hogy említéni meg, de az egész magyar történelem ilyen világos és sötét dolgokban áll. Egyik része kuruca, másik része lavanc, de hát mindig így volt sajnos. Ha tudtunk széthúzni, akkor mindig sikerült. Gondolom, hogy ez azért, amiben visszagondol, éppen ez el kell gondolkoztassa az embert is. Valahol egyszer már össze kéne is fogni, hogy ebből valami legyen. Én így érzem, ott nem is emlékszem már, mostan képek alapján jutott eszembe, hogy a Görösével is találkoztam, nem maradt meg az ő alapján még egyébként volna. Amikor utána kerestem, akkor miatt a rendőrzőt kizárták, azt a beszédet hallotta megvan a televízióban, vagy a műzőben, Jimmy-nek. Úgyhogy érdekes volt az a határozottság és egyébként is látszódott. Öntudata megvolt, hogy mennyiben volt igaza, mennyiben nem, oda nem tudják, de hogy jó szándéka volt. Mindegyiknek van valami olyan mögötte, ami miatt kell, hogy valami erőteljesebb hozzának való tartozásról beszámoljon a világnak. Ez mindenütt úgy van, de valami nem tetszett, valami más volt, vagy egy megújulással, egy belső megújulás is következik. Mind a kettőre így szólt visszaemlékezni, és én becsülöm mind a kettőt. Akár hibáért, akár kiállásáért, akár így, akár úgy. Biztos, hogy mind a kettőben a végén az volt, hogy a magyarságért valamit tenni kell, és
az mindig valami pontos üzem jelenthet végződik is. Köszönöm szépen! Én úgy látom, hogy a filmre először visszatérve, mint Csempa a tenger, úgy mutatkozik meg az, hogy milyenek is vagyunk tulajdonképpen. Hogy azok a civil kezdeményezések, amelyek teljesen mindegy, hogy milyen bal vagy jobboldali alapítvításból indultak, azok hogyan tudnak elhalni bürokrácia, rossz indulat, meg egyéb. Nem hiszem, amit Árpád mondott, hogy azért fontották, hogy valami házat építsen a téglából, függet attól építhetett, el tudom képzelni. Tehát ilyenkor mindig megvannak azok a haszonlesők, akik ezt a hasznot látják, hogy mi volt az alapgondolata annak, hogy ez nem valósulhatott meg. Én azt hiszem, hogy az, amit az előbb mondtam, hogy Magyarország valahogyan nem tűri el a civil kezdeményezéseket. Akármilyen formákat nézünk, ezek mindig tudára dőlnek. És valóban ez a kurut lakat ellentét, amit a büszkök mondott, ez mindig napvilágra tör. A mai politikában is benne van, nem tud belemennünk. Most nem tudja, hogy most kurut lakat zavarnak számítunk, de a félvilág megint ellenünk van. Nem akarok politizálni, de figyeljétek meg, a románok megint jobban kívülnek a bulit. Mindig. Tehát mi mindig az idevégetek. És itt is az történt, hogy a körösítét azért becsülök nagyra, és inkább őról beszélünk többen, mert az eszkotási mért azt hiszem, hogy több mindannyian is lehetett. Püstök úr nagyon szépen méltatta őt, én is megnéztem most, mielőtt még idejöttem, otthon egy videót a számítógépemen, ami annak a könyvnek a bemutatója volt, a Nagy Imre testamentumát. Ahol írt egy könyvet, alcímében az volt, hogy Magyar Golgota. Nagyon eltalálta, hogy milyen a Magyar Golgota, ezt a Golgotát járjuk, tehát őről most nem akarok sokat beszélni, annál is inkább, mert engem is megfogott az a tény, hogy ott volt a Lázárkov, az vezette ezt a könyvbemutatót, aki már ugyancsak nincs. Ott volt azon is a Gyuris Laci, aki ugyancsak nincs, tehát egy kicsit, mint hogyha amonnan szólnának már hozzák ennyi idő után, úgyhogy engem ez nagyon meghatott. Az Imréről akarom inkább azt elmondani, hogy az a tipikus figura volt, és amikor azt mondtam, hogy ide üljetek, erre gondoltam, hogy ő mind a két oldalon megpróbálta a maga harcát megnyitni. Annak idején ő volt MSZMP-tag volt. Na, onnan kizárták. Aztán lett MDF-tag. Onnan is kizárták. És mindig azért zárták ki, mert olyan dologért emelte föl a szavát, amire utólag kiderült, hogy teljesen jogosan emelte föl. Az MSZ vagy a MDF-ből biztos amiatt zárták ki, azt pontosabban tudom, hogy annak idején fölismerte, hogy az a nemzeti vagyon, ami rendelkezésük rá az országban, lehet, hogy egy része inaktív volt, tehát én elhiszem, hogy volt gyáron belüli munkanélküliség. Ezért azok a gyárak úgymond nem kellettek. De az is igaz, hogy el lett kótyamegyélve, ezt most már mindenki látja és mondja, és ezt a Kőrösi akkor fölismerte. Mi annak idején nagyjából belenyugodtunk minden oldalról. No, hát a parlamenti beszéd után vágták ki, mert ugye ott elmondtak, hogy jó hát a parlamentben komoly pozíciót töltött be, mert nem csak az MDF tagja volt egyszerűen, hanem ő a frakció vezetésnek is tagja volt. Aztán a Magyar Agrárkamarában is töltött be pozíciót. Tehát volt egy csomó, és tehát ő megszólalt. Na most a megszólalása nyilván való ellentétes volt, akkor éppen a MDF politikusok egy részével, mert akkor MDF kormány volt. Meg az a kormánynak a akkori tevékenysége. De amikor meg az MSZP-ből zárták ki, akkor meg az akkori disznóságunkkal ment szembe, és hát az a baj, hogy ezek az emberek kikoptak a politikából. Tehát akik úgymond a civil szférából szivárogtak be, akár magamat is mondhatnám, már egy korán sem voltam ilyen harcos típus, mint az Imre, de figyeljétek meg, hogy akik ma a politikában bennmaradtak,
azok a civil szférától teljesen távol vannak. Vannak köztük tehetséges politikusok, de állítom, hogy a nagyobb részük úgymond megélhetési politikus. Abból él és gyakorlatilag nem csinál semmit, akár egyik oldalon van, akár másik oldalon. Ez mindenkinek rosszabb tett. Tehát az, hogy a rendszerváltás nem jött be, nem ezt vártuk, ezt azt hiszem, hogy abban, amire előbb hivatkoztam, abban, amit otthon megnéztem, ezt Lukács Imre ki is mondta. Szó szerint azt mondta, hogy az 56-osok tudták volna, hogy ez lesz egyszer majd, akkor nem feküdtek volna a tankok elé, meg ilyesmiket mondott, és én azt hiszem, máig is így van, hogyha egy öreg veterán megkérdezünk, vagy hát milyen most már annak számít és kevesen vannak, akkor azt mondják, hogy nem így képzelték. Hogy ezt meg tudjuk-e változtatni, vagy mi változtatja meg, azt nem tudom, de megfigyelhetjük ezt a kuruclabarc dolgot, hogy ment az első 12 év, mindig látottuk a regnáló kormány, hogy majd jobb lesz. És aztán 19. Igen. Tehát aztán utána jött ugye egy első 8 év, hogy majd jobb lesz. Akkor nem lett jobb egyszer sem. Aztán most a második 8 éven túl vagyunk, most még nem látjuk, hogy mit fog mondani 10 év múlva. Azt sajnos láttuk, hogy amit a Kőrös Imre mondott, hogy mi lesz 10 év múlva, az nem. 10 év viszont nem elég idő. Ezzel a szavazhoz hozzá téve, én nagyon-nagyon örülnék, ha egy ilyen távolból, ilyen régi mozi jelleggel visszapillantásokat csinál. Nem az, hogy ki mi, hogyan szírat dolgokat, hogy ugye akarva akartanul és mindig belekerült mondjuk a politikába, a beszédbe, hogy korholtak valaki, de sok-sok kávéházi felvétel körül talán a legérdekesebb, azt sajnos nem tudtam prezentálni, de hiszem és remélem, hogy sor kerülhet rá, hogy 2004. május 11-én, tehát 2004. május 1-én ugye belépünk az Unióba, 2004. május 11-én a Juhász Gyula Művelési Házban az utolsó előadás volt, amikor lehívtam a Kőrösit, és ott mind a ketten megszólaltak azon az estén. Nagyon érdekes dolog, hogy hát én nem tudom, hogy ezt meg lehet-e érezni, vagy ezek a rálátós emberek olyan tudták megérezni, de azokat a megnyilvánulásokat, amiket ott elhangoztak, most is elhangozhatnak bármelyik pillanatban a szájukból, vagy bárki szájából. Tehát ennyire tudták előre, hogy hogyan fog. Például azt mondta a Lukács Imre, hogy majd megvásárolok. Ahova mi magyarok betesszük a lábunkat, ott kőkövön nem fog maradni. Majd Európa tanult tőle. Ezt honnan tudhatta előre 13 évben? Ugyanúgy az jobban feszegette a kárpótlási dolgok, hogy hogyan veszette el az országnak a vagyonat, amiért nem kapott az ország megfelelő térítést. Tehát ezeket ő könnyűszerrel meg tudta csinálni, mert a parlamentben olyan helyen volt, hogy az első ciklusban lehetett látni, hogy hogyan működik az első sikertelen. Egy csomót felsorolt, ez most kívülről.
lehetőség van, és erre mondjuk érdeklődés lesz, akkor ezeket levetíthetjük, megnézhetjük azt, hogy most kinek van ebbe igaza, azt vizsgálom, inkább érdekességképpen, hogy az életünk hogy alakul. Még annyit el kell mondani, hogy a Péter meglepett engemet, mert egy gyönyörű tablóképet hozott, amivel érettségi tablókép, és kiderül, hogy Eszlök Ács Imrének osztálytársa volt. Én csak mondtam nekem az Imre, hogy súgtam a Nagy Péternek sokat, mert nézzétek meg azt talán. Gyújtsák meg a vélet. Például ez a könyv nekem nincs meg a szegények ünneplőben, ezt Lukácstól. Aztán egy nagyon jó felvétel van a Péter az emlékfalnál, sokszor együtt voltunk, bontás. Nagyon szép dokumentumokat hozott. Például a 2005. október 27-e egy nagyon szép leíratban csalánk. Fontosabb dolog a Péternek egy nagyon szép írása, a megmaradás arról. Renget. Jó, és akkor még a nyáron egyszer meglátogatott az Imre, megtekintette a nemzeti emlékkertet. Nagyon volt a szemem. Azt mondta, hogy ilyennek képzelt el kicsibe a nemzeti összetartozást. Jó a barátom, megörítette. Mikor volt ez? Szeptemberben, augusztusban? Igen. Ez év augusztusában volt szeptemberben. Ez is egy csodálatos év, amikor egyedül a püspök úr nincs ott, mert püspök úr mindig, ahogy vége volt a ünnepségnek, azonnal már indította is a kocsit, és már 5 perc múlva a püspökségnél volt, mert ugye az autóton is lehet 100-100 úton. Csak neki. Mert akkor nem az állítva, hogy... Jó a kocsi. Hát mikám ezt közben küldött? Ne fényképezett még a kocsit. Én akarok fényképezni. Többen rajta vagyunk itt, igen. Hát mikám 10 perc múlva bezárok a... Megyünk. Tehát ennyi lett volna a A Májjel-vel, aki a szociális segélydolgoknak voltak, őt akarták megszólaltatni, és mondja, jöjjön itt a püspök úr, jöjjön akkor. Hát mit szól lehet? Mondom, hogy nagyon rossz, de pillanatnyilag Magyarország számára jobb út nincsen. Megköszönték, stb. Jött a Májjel, rájöttek, hogy jön mindjárt, le is adták, szeresedjük a mai elé. Tehát én már akkor ezt mondtam, hogy nem lehet ezzel, hogy kimaradjunk, mert itt a vámtól kezdve mindennel, de hogy
hogy ebből csapba tudott nekünk ezt az adatvilág, és az is sem. Most sem jó. Kétel szeretne még egy szót mondani. Igen, és annak a jogán, hogy közülünk senki nincs más, aki annak idején Imrének, Lukács Imrének osztálytársa volt, így, mint a volt osztálytárs, kegyeletből jöttem el a mai estére, Imre emléke hozott ide. És ide az idő nagyon előre haladott, nem is akarok más mondani, mint volt osztálytársa, egy idézetet szeretnék felolvasni Imre osztálytársamtól. Az idézet így hangzik, és nagyon illik a falakhoz. Későn, de megértettem, hogy a földi hatalom gonosz és elnyomó. Szív és a szeretet hatalma viszont örökkévaló és Istentől van. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm. Köszönöm, hogy az igazság, hogy a